Ültél benne? Nem, csak mögötte mentem. Átadom. Tudom milyen az. Szétesett a buli, Andi! Nincsen minden, bassza meg! Hello! Van benne még 2 kör, nem? Ahogyne bőven! Azt hittem meleg lesz bent. Az a kellemes, hogy legalább nem ilyen csípőszakban ég, mint a gumi, tehát tulajdonképpen így sokkal kellemesebb az út. Abszolút. Jót is tesz a tüdőnek egyébként. Nagyon finom. Hát konkrétan 100 lóerőt nyertünk azzal, hogy leszakadt a futófelület. Megdupláztuk. A legolcsóbb tuning. Az egy futófelületre jutó nyomat. Most 4-esbe fordultunk meg 1002-vel. A legolcsóbb tuning. Szarazunk, figyeled? Igen. Elfogyott a bengák. Fűtés nem veszem, nem is vett a fűtés. Mit beszélek? Nincs is fűtés. Friss volt 2, érzed ezt? Kicsit meg is szérül. Finoman közelíts a kis nagyon. Mutass valamit, kamerázunk. Várjál, fognyát nem emeltem fel. Mint hogyha igen, olyan nagyon sokat lehetne még azzal a helyzeten javítani. Hát ez a baj, látod? A többi már nem publikus. Az autósport veszélyes üzem. Ilyen esetben, ami a személyes higiénét illeti arra is. Szó szerint.